Jaj, de szép a lábom. Jó, már veszem. Jöhet. Csira. Te ki majom, csicska. Micsoda? Csira. Csira, csira, hoppa. Ah! Csira, csira, hopp, hopp, az erdőbe, ugrál, egereket fog. Csira, csira, hopp. Csira. Ah! Te csóró! Leöllek, majom. Igen? Csak nézd! Ó, seggem mertél dobni? Hogy nézel már ki? Ja?